Szép jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Szeretettel üdvözlöm Önöket a Budapest Európa Televízió esti kívánság műsorában. Hölgyeim és uraim, kérem engedjék meg, hogy bemutassam Önöknek csinos műsorvezető társam, Csikós Mártát! Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, én is szeretném bemutatni az est házigazdáját, Pásztorka Sándort. Köszönöm. Köszönöm szépen, hölgyeim és uraim, kérem engedjék meg, hogy bemutassuk Önöknek a Mártikával a ma esti vendégművészeinket. Itt van velünk Kadlott Karcsi! És hölgyeim és uraim, természetesen állandó vendégünk, sztár vendégünk, Csoresz! És akkor, hölgyeim és uraim, hát mi Kadlott Karcsival, nem titok, nagyon sokan tudják, gondolom Önök között, Tápió Szőlősön jártam iskolába, és ott találkoztam Karcsi barátommal. Ott zenélt Nagykörösön, ott zenéltél, emlékszel? Körülbelül 130 évvel ezelőtt volt, igaz? Mi még voltunk olyan fiatalok. Plusz 30. Igen. És én betévedtem oda a csárdába, ahol nagyszerűen muzsikáltál, és ott lekísértél, és kettőnknek nagyon nagy sikerünk volt, elnézést kérek a nézőjéktől, de... És akkor hazahozott engem a Karcsi, ugye, és meglátta ott Tápió Szőlősön anyukámnál a tangóharmonikát, fölkapta a kareszt, és játszott rajta. De nem is akárhogy, nagyon szépen. Meg szeretném kérdezni tőled, Karcsi, hogy én tudom, hogy te hány hangszeren játszol. Azt tudom, hogy zongorázol, azt tudom, hogy tangóharmonikázol, zongorázol, dobolsz, szakszizol, magyarul minden hangszeren játszol. Még milyen hangszeren játszol? Hát az első hangszer az a hegedű volt, lehet, hogy nem említetted. Nem említettem, igen. Már 10 éves koromban zeneiskolába beírattak, igen. És klasszikust. Szóval kottából tanultunk. Nagyszerű. És szinte csoda gyereknek tartottak, mert egy év múlva úgy hegedűltem, mint a tanárom, ahogy mondja. Igen, nagyszerű, gratulálok. Hát akkor nagyon sok. Aztán játszott. Persze jöttek a gitárok, meg a divat hangszerek. Azt el is felejtettem, hogy tudom, hogy gitározol is. Hát magyarul minden hangszere játszott. Vagyis valamikor, amikor nekiálltunk, ugye felkenő napháza. Cédurával, mindenki azzal kezd. Persze, én is. Mindenki lefogta, igen, azt a háromakot. Aztán fejlesztettük egy kicsit, igen. Ha kellett. Aztán ma este mivel kezdesz? Te kezded a műsorunkat, és sok felé, sok kérés volt. Hát tulajdonképpen be vagyok egy kicsit skatujázva, na. Vendéglátós voltam, de mulatósként ismernek. Azt így javaslom az. Először egy úgy legyen. Közismert mulatós dallal kezdve. Máma egy kicsit mulatunk, mulassunk. Kérik itt többen. Akkor küldjük el, akik kérték, Tápió Szőlőse a dr. Szoboszlai polgármester úrnak, még felkészülsz, és Demeter Józsefnek és családjának kéri Zsuzsika Szolnokról, és Veres Mihálynak, és a Gavaldik családnak, és mindenkinek Tápió Szőlőse, és természetesen, aki szereti. Hölgyeim és uraim, a színpadon Kadlott Karcsi! Szombaton az este mindenütt kap este, szombaton oly csoda szép. Vége a melónak, hentesnek, szabónak, szombaton nem süt a pék. Szombaton az anya félrehúz, szombaton jöhet a randevú. Nincs olyan mafla, ki otthon ül, még a nagymama is így énekül, hogy máma egy kicsit mulatunk, nincsen réf, amit kihagyunk. Máma a mulatás a fő, és az a drága kicsi nő, ha volna egy-két fél decit becsapunk, a jó csajokra meg lecsapunk. Máma, de búsuljon aló, galambolok, mert mi ében maradunk. Tegnap a melóban, egy csíkos trikóban, azt mondja egy csini nő. Jel velem a puci, nyitva a kapuci, nálam ma te vagy a menő. De miért vagy apukám úgy kibukva, nálam nem vagy te még lebukva. Erre egy jó pali mit felel, hogy nékem az ajánlata megfelel. Máma egy kicsit mulatunk, nincsen rév, amit kihagyunk.
havolva egy-két fél decit becsapunk, a jó csajokra meg lecsapunk. Mámod a búsú jól aló, galambó, mert mi ígyben maradunk. Egy-két fél decit becsapunk, a jó csajokra meg lecsapunk. Mámad a búsú jól aló, galambom, mert mit ittben maradunk. Tegnap a melóban egy csíkos trikóban azt mondja egy csininő, jel velem a pucit, nyitva a kapucit, nálam a te van a menő. Na de miért vagy apukám úgy kibukva, nálam nem vagy te még lebukva. Erre egy jó pari mit felel, hogy nékem az ajánlata megfelel, hogy máma egy kicsit mulatunk, nincsen tréf, amit kihagyunk. Máma a mulatás a fő, és az a drága kicsi nő, ha volna egy-két fél decit becsapunk, a jó csajokra meg lecsapunk. Máma de búsú jól aló, galambom, mert mit ittben maradunk. Máma egy kicsit mulatunk, nincsen tréf, amit kihagyunk. Máma a mulatás a fő, és az a drága kicsi nő, ha volna egy-két fél decit becsapunk, a jó csajokra meg lecsapunk. Máma de búsú jól aló, galambom, mert mit ittben maradunk. Köszönjük szépen, Karcsikám! És akkor, hölgyeim és uraim, megyünk tovább. Mártika, tőled kértek egy stóc papírt, itt egy kezembe nyomtak, és akkor én mielőtt elénekelnéd a Szilvia belépőjét, neked is van valami kérésed, hogy kinek szeretnéd elküldeni? Hát a legelső dalt édesanyámnak és édesapámnak Hevesre szeretném, Csikós Ferenc és Csikós Ferencnének. Valamilyen ünnepeset meg nem fűzik, házassági vagy mindegy. Na, házassági fordulója. Na, nagyszerű, igen. Jól van, akkor gratulálunk nekik. És akkor én meg szeretném tőled is kérdezni azt, hogy te úgy tudom, hogy nem csak tehát egyszerű előadó művész vagy, hanem te hol dolgozol, mondd el a kedves nézőknek. Hát én zenetanár vagyok. Zenetanár vagy, azt tudom. Alapból. Igen. Én is 6 éves korom óta zenét tanulok, és a Nemzeti Filharmónia magánénekese vagyok. Gratulálok. Akkor készülj fel, parancsolj, még elmondom, akkor én is vagy egy két kérés. Akkor még felkészülsz a Szilvia belépőjével, elmondom neked a technikával, hogy ezt a Szilvia belépőjét, Mártika, parancsolj, Kuncen Miklósra néz minket, biztos vagyok belőle, Hajdú Bence küldi feleségének, egyébként a múltkor itt zenélt nekünk a Bence, egy nagyszerű zenész, és gratulálunk neki, és Rózsa Szentmártonba Bojszi Kis József kéri feleségének. Évikének nagyon sok szeretettel, és Halásztelekle Suszánszki Zoltán kéri felesége Kati, és mielőbbi felgyógyulást kíván férjének, és ugyancsak Halásztelekre Tanács Sándor küldi feleségének és kisfiának. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csikós Márta!
Szól ügyeim a mám, azt ne hitt, hogy hőszerelmem játékszer csupán. Hogyha csak mulatni vágyol, engem elkerül, vigyázz. Kérd a csalkot más lányt, azt lett a vézek más világban. Én velem ne kezd, velem ne játsz. Helyül rózsám maradni lehetsz, helyül rózsám elmehetsz. Mállom is én, hogy te csókot összeszed, ha már te engem, engem szeretsz. Helyül rózsám maradni lehetsz, helyül rózsám elmehetsz. Mállom is én, hogy te csókot összeszed, ha már te engem, engem szeretsz. Köszönjük Mártika, nagyon szépen énekelted, és hölgyeim és uraim, a mai est telefonszáma, mint amint önök is látják, ki van írva, nem emeldíjas, 210-0649 és 210-0751-es. Ismétlem, 210-0649 és 210-0751-es telefonszámon várjuk a önök telefonjait. De már érkeztek telefonok, önök ezt úgy is tudják, de azért elmondtam, egyébként Csík ott van a televízión, tehát önök is látják, hölgyeim és uraim, és most azt szeretném tőled megkérdezni, hogy fogod-e még a kezem? Hogy ne fogd? Jaj, de jó. Mert a Csoresztől kérték, hogy fogod-e még a kezem? Hogy ne fogd? Úgyhogy Csoreszkám, barátom, tőled kérték ezt a nagyon szép számot, méghozzá Cserkútról természetesen, hát tudod kik, a Hugiék, a Szabó házas pár, akinek most volt a nem mondom meg, hogy hányadik házassági évfordulójuk, és nagyon sok boldogságot kívánunk innét a Budapest Európa Televízió stúdiójából Cserkútra, a Szabó házas párnak és Gizikének természetesen névnapja alkalmából. Csoresz, fogod-e még a kezem? És nem válsz reám a téren. Álmomban mégis hozzád szól a dal. Fogod-e még a kezem, simulsz-e még hozzám, vagy csókozz-e lágyan, míg elszédülök veled száz éjszakán. Várod-e te is a percet, melyet emlékként őrzünk csupán, majd álom maradt csupán, álom szép álom száz éjszakán. Várok rád.
szívem még mindig téged akar, téged vár. Nem várlak már, és nem vársz reám a téren. Álmomban mégis hozzád szól a tör. Fogod-e még a kezem, simulsz-e még hozzám, vagy csókolsz-e lágyam, míg elszédülök veled száz éjszakán. Majd várod-e te is a percet, melyet emlékként őrzünk csupán, hogy álom marad csupán álom, szép álom száz éjszakán, úgy vártam rám. Simulsz-e még hozzám, vagy csókolsz-e lágyan, míg elszédülök veled száz éjszakán. Mert várod-e te is a percet, melyet emlékként őrzünk csupán, vagy álom marad csupán álom, szép álom száz éjszakán. Fogod-e még a kezem, simulsz-e még hozzám, vagy csókolsz-e lágyan, míg elszédülök veled száz éjszakán. Várod-e te is a percet, melyet emlékként őrzünk csupán, vagy álom marad csupán álom, szép álom száz éjszakán. Úgy várod rád, úgy vártam rád. Szépen, Csoresz barátom, hát jött itt a Sufi, ugyanezt kérte, közben behozta a rendező úr Sufit, és Bende Melinda kérte Csoresztől, fogod-e még a kezem, de még küldünk nektek úgy, hogy kedves Sufi. Egyébként itt van édes anyád, itt ugrott a nyakamba, puszítattam neki, mondom, itt van a Sufi, ugyanúgy beszélt, ugyanolyan hangja van, mint neked, nagyon hasonlít rád, úgyhogy, illetve te rá, hogy gratulálok. Anya csak egy van. Anya csak egy van, így van. És akkor, hölgyeim és uraim, a következő dalt 60 éves születésnapja alkalmából a 20. kerületben, Budapesten, Árva Józsefnek nagyon sokan kérik ezt a számot, 60 Józsikám, 60 éves vagy ma, ez egy óriási dolog, 6x, és sok boldogságot kíván felesége Éva Józsi, és Kökényesi Jánosné nénye Nagykátáról, Kökényesi Hajnalka, Bajdik Ferencné Nagykátáról, és Dunaharasztiból Csereklei István és Zsuzsa, és én jó magam nagyon sok szeretettel küldöm neked az Életem egy szép regény. Józsikám, fogad szeretettel! Az életem egy szép regény, ha tudnám újra kezdeni. Az első randevú egy rejtett kis kapu, hol órák hosszat vártam én. A sok-sok régi szép emlék még álmaimban visszatér. Két karcsú női láb, egy csókra nyíló szám,
s egy halk sikoly az éjjel áll. Szeretnék mindent újra élni, meglopni sok-sok rózsakát. Sajnos az élet ezt nem érti, elsodor és csak visz tovább. Az életem egy szép regény, e dalt az oknak írtam én, kik annyi év után, ha emlékeznek rá, megdobban szívük még talán. De mint feletted arc lebeg, ha látom szívem megremeg. Ő volt a mindenem, az első szerelem, kit elfeledni nem lehet. Szeretnék mindent újra élni, meglopni sok-sok rózsapát. Sajnos az élet ezt nem ér, elsodor és csak visz tovább. Az életem egy szép regény, ha tudnám újra kezdeni, az első randevú egy rejtett kis kapu, hol órák hosszat vártam én. A sok-sok régi szép emlék még álmaimban visszatér. Két karcsú női láb, egy csókra nyíló száj, ez emlék nékünk már. Hölgyeim és uraim, megyünk tovább. Most akkor tulajdonképpen Karcsikám, mit énekelsz nekünk? Mondjad. Sanyikám... Mit? Késő üzenet? Az én kedvencem lehet esetleg? Miért ne? Akkor a késő üzenet. Főleg, ahogy megbeszéltük. Jó, már drága. Jó. Akkor késő üzenetet nagyon sok szere, elnézést kérek, parancsolj. Téd a színpad, és akkor elmondom, hogy ki kérték még, akkor parancsolj. Fótra German István küldi feleségének, a Pista bátyám, nagyon sok szeretettel, ő is zenész egyébként, German Pista bácsi, és Sziget Szent Miklósra, hát akkor még hagyd mondjam el önöknek, kedves nézőink, hogy Argentinából is kérték ezt a késő üzenetet, méghozzá Sziget Szent Miklósról lakik a hölgy, Kaszáné Fóti Erzsébet, aki Argentinából kérte, de mondta, hogy most jelen pillanatban Sziget Szent Miklóson tartózkodik. És Zürichből Pózsa Krisztián kéri feleségének nagyon sok szeretettel. Hölgyeim és uraim, Kadlott Karcsi. El szeretném mondani, hogy az elején én szakszaporozok rá. Jaj, de nagyszerű. Akkor hölgyeim és uraim, Kadlott Karcsi énekel. Gratulálok! Thank you.
késő üzenet, egy elkésett levél, egy késő üzenet, mit úgy vártam én. Ragyogó süt a nap, és szikrázik a fény, csak a szívem szomorú, ha rád gondolok én, szeretlek én. Elmentél te tőle, úgy fáj a bús magán, odakül az utcán, a szél úgy muzsikál. Ragyogó süt a nap, és szikrázik a fény, csak a szívem szomorú, ha rád gondolok én, szeretlek én. Az örök ifjú Kadlott Karcsi énekelt nekünk. Ő szaxofonozott az elején, igaz, Karcsikán? Nagyszerű. És akkor most, hölgyeim és uraim, megyünk tovább. Egy jótékonysági estet szeretnék leolvasni önöknek. Jótékonysági est lesz Izsákon, a Táncsics Művelődési Házban, 2015. 6.-20. szombaton, tehát június 20-án szombaton 14 órai kezdettel Lenkes Máté Zoltán 4 éves leukémiás kisfiú gyógyítatására és Flajsz Danika leukémiás 8 éves kisfiú javára. Fellépnek a műsor, és a műsor szervezője és rendezője Grinovics Anikó, tehát Grinovics Anikó lesz a rendező és szervező. Fellépnek Pitti Katalin, Pásztorka Sándor, Hegedűs Valér zongoraművész, és Bruno Nikkori, és még nagyon sokan mások. Hölgyeim és uraim, június 20-án Izsákon várjuk önöket 14 órai kezdettel, nagyon sok szeretettel. És akkor arra kérlek, hogy mit énekelsz nekünk? Most táncolnék a boldogságtól. Én is táncolnék a boldogságtól. Igen. Parancsolja, tiéd a színpad, mindjárt elmondom, hogy még kik kérték. Parancsolj. Táncolnék a boldogságtól. Gyönyörű dal, parancsolj. Sziget halomról kérték ezt a gyönyörű operettet Török László kéri családjának, és Kerekegyházáról Rehák Viktor barátom küldi a Dózsa György utcából feleségének és családjának, és Kerekegyháza összes galambásznak küldi Rehák Viktor. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csikós Márta! Yeah.
És akkor, hölgyeim és uraim, mindenki Csoreszt kéri most, hölgyeim és uraim. Tegnap állítólag zenélni voltál, innét tudom a papírról, mert Márton Magdolna Turáról kéri Csoreszt, Sziszi és Magd és Csoreszt írják neked, hogy köszönjük a tegnapot neked. Egy nagyon nagy tapsot. Mit csinált veled ez a két hölgy? Megbabonázott? Nagyon szép volt. És akkor Sufi és Bende Melinda kéri Csoreszt, és itt még nagyon sokan kérnek téged, Csoreszt. Azt mondja, hogy valami egér család is van. Szóval komolyra fordítva a szót, Sufi, a Joker Rádió szerkesztője Orzdról mindenkinek küldi Csoresztől a számot. Hafanána! Csoresz! Már is. Már is. Piroskának is jó. Mit tegyek, hogy te is megtedd nekem? Hát enged, hogy egy kicsit érezd engem. A szívemet is adom, mondd hát, ha kell. És ígérem, hogy nagyon jó lesz velem. Csak ülj le ide, ne félj, fogd hát kezem. És nálam nincsen veszély, bízhat bennem. Csak annyi kell, hogy érezd, egy szót se szólj. És mindig egyre jobb lesz, tudjuk ezt jól. Hé, ne menj még haza, még hosszú az éjszaka. Messzire hív, őrült mámura, induljunk egy hitokba. Hé, bár egy nagy csoda, átölle és érj oda. Kihagyni ezt, kislány nagy hiba, bújj ide a karomba. Érzem, hogy a szíved ritmus dobog, más az csak figyelsz, testünk lángol. Ez még csak a nyitány, nem kell szöveg. És nem lehet, hogy kiszállj, nem teheted. Menj az úton végig, együtt velem. Így jutunk az égig, szép lesz minden. Egy pillanat az egész, órát megáll. A csillagokig elérsz, sárálálá. Hé, ne menj még haza, még hosszú az éjszaka. Messzire hív, őrült mámura, induljunk egy titokba. Hé, bár egy nagy csoda, átölelj és érj oda. Kihagyni ezt, kislány nagy hiba, bújj ide a karomba. Érzem, hogy a szíved ritmus dobog, más az csak a figyelsz, testünk lángol. Ez még csak a nyitány, nem kell szöveg. És nem lehet, hogy kiszállj, nem teheted. Csak menj az úton végig, együtt velem. Így jutunk az égig, szép lesz minden. Egy pillanat az egész, órát megáll. A csillagok még elérsz, lá-lá-lá-lá-lá-lá-lá-lá-lá. Köszönjük szépen, Csoresz, és akkor, hölgyeim és uraim, most egy olyan dalt kértek tőlem, amit tulajdonképpen nagyon-nagyon elénekeltem már elég sokszor, és most megint elkérték. Ne sírj, kislány, minden május tavaszál. Ismered, te drága? Nem, de most meg fogom majd meg fogod ismerni. Biztos gyönyörű. Mert a május az a legszebb hónap. A május hónap. És a szerelem hónapja, van, igaz? És a legszebb a világon, igen. És akkor Sufi, a Joker Rádió szerkesztőjének küldöm nagyon sok szeretettel, és anyukája itt van a stúdióban. És természetesen Cserkútra, a Szabó házaspárnak, házasságévfordulóra és névnapjára, Gizikének nagyon sok szeretettel. És akkor, hölgyeim és uraim, ne sírj, kislány, minden május tovasszál. És írt a Szenes Andor. Így igaz, nagyon-nagyon szép. Köszönöm, Karcsika.
sír kislány minden május tavaszán. Ami elmúlt, nem jön vissza soha már. Hogyha halkan jön az alkony, ne várj rám, hagyd a parton, kicsi lány, kacsi kislány. Ne sír kislány minden május tavaszán. Ami elmúlt, nem jön vissza soha már. Hogyha halkan jön az alkony, ne várj rám, a Dunaparton, kicsi lány, csacsi kislány. Ne sírj, kislány, felejtsd el a nevemet, nézd az öreg citadella kinevet. Lesz majd más, ki szeret téged, itt el kislány, ez az élet rohanó, suhanó szó. Ne sírj kislány, felejtsd el a nevemet, nézd az öreg citadella kinevet. Lesz majd más, ki szeret téged, itt el kislány, ez az élet rohanó. Szépen, hölgyeim és uraim, és akkor Karcsikám, mit szeretnél ének, távolodom, esetleg belefér? Nem meséljem azt a régi sztorit, nagyapádban? Légy szíves, meséld el, igen. Ő hallatszik? Nyugodtan, persze, persze, jó. Mondja csak. Hát tulajdonképpen van vagy 120 évet, mondtál, vagy 120, igen. Mondom, kertszomszédok voltunk, és igaz. Arra mentem, hát a Sanyi még ugye 10-20 éve fiatalabb volt nálam. Igen. És rászóltam, hogy Sanyikán, nem szégyeled magad? Nagyapád a kertben, hogy tavasz van, ás, te meg itt, ideben mit kóstolgasz? Nem tán valami nem. Bort vagy ilyesmit? Mit csinál a nagyapa? Mondom, ás. Na és azt mondja, én meg bés vagyok. Hogy ezek után, hogy mire vitt, hát önök is látják. Köszönöm szépen. Karcsikám, én nagyon nagy tisztelőd vagyok, úgyhogy akkor beszéljünk komolyan, hogy mit szeretnél énekelni most, drága barátom, mondjad. És akkor... A kameramannal megbeszéltük, hogy igen. Legyen egy lassú, egy gyors. Úgy van. Most már öregszem egy kicsit, öregszem. De ha elindul a zene, szerintem jó, de felismerem. Na, mindegy. De távolodom, megvan, vagy ilyesmi? Megvan? Biztosan megvan. Akkor a távolodomat én kérem, az az én kedvencem, jó? Ezek szerint valakinek kezdve benne van a dolog. És akkor Lakatos, parancsolj tiéd a színpad. Köszönöm. Távolodom, felkérjük a technikát, hogy a távolodomat készítse be neked az alapját, és akkor, hölgyeim és uraim, Lakatos Jenő kéri Erkről a távolodom, és természetesen Szabó Kálmán kéri. Hát mi, itt már az összes Szabó Kálmán, Szabó házas pár, bocsánat. És akkor Lakatos Gabriella is nagyon sok szeretettel kéri ezt a távolodomat. És akkor mindegy, valamit, akkor valamit rakjon be, légy szíves, jó? És akkor addig még felkészül a technika, akkor Szekeres Gyula és családja kéri tőled a milyen számok mondját, melyiket? Mindegy, mondjad, mit szeretnél, nem tudod a lemeznek a címét?
Karcsi, Isten áldjon meg. Bravo! Mindegy, akkor arra kérlek, hogy... Mondja a kamerában, felírtak. Hol a kamerám? Hát, de hát nem adtátok le a papírt. Na mindegy, hölgyeim és uraim, akkor arra kérem a technikát, hogy rakjon be nekünk valamit, legyen szíves. Sétáltuk lenn a téren, hideg az éjjel, és senki sem mozdult a néha felett. Gyöngéden átkaroltam, ő kérdezett, s válaszoltam, bár némelyik szólom, azt se tudtam még, hogy mit jelent. Már van ennek négy vagy öt éve, kár, hogy úgy száll az idő, hogy el kellett jönnöm, még most is fáj nagyon. Rég láttalak, szép kedvesem, nem jön levél, mi van vele? Újra indulok, hogy megkeresselek, nincs senki már. Szerettelek. Itt állok újra a parton, a fényképet kezembe tartom. Hiába hívlak az egykori számon, már másfele. A ház, ahol laktatok régen, ugyanúgy állok a téren, de hiába kérdem, senki sem tudja, hogy mi lett vele. Járom az utcákat sorra, minden hely téged idéz, de túl nagy a város, hogy merre vagy nem tudom. Rég láttalak, szép kedvesem, nem jön levél. A technika egy kicsit úgy közbeszólt, ugye? Mert igen, nem igen. Volt felül, hogy melyik következik. Előtte szerettem volna ezt a dalt küldeni egy nagyon kedves ismerős hölgynek, Mariannak. Mariannak? És ezúttal is nem akarok többet mondani, de fogadja szeretettel, illetve remélem hallgatta. Úgy legyen. Köszönjük kedves szépen. Marian, egészségedre. Köszönjük szépen. És akkor Soreszt fog nekünk énekelni az egyes dalt, a két szemét még most is látom. Ja, bocsánat. Hát a hosszú fekete haj, azt hittem, hogy a két szemét. És akkor hát elnézést kérek a nézőktől, Szabó Kálmáni Soresztől természetesen. Ha volt egy álmom is, azt majd később, de akkor Lakatos Gabriel és Soreszt kérte, és Ágika, és hát mindenki téged kér. Úgyhogy Lakatos Jenő Erkről ugyancsak téged. Hölgyeim és uraim, Soresz, hosszú fekete hal. Ja.
sugár ez a csaj, túlságosan gizda, lóvéja megnyista, hosszú fekete haj, sugár ez a csaj, túlságosan gizda, lóvéja megnyista, olyan kamerós a barátom, olyan sugár csávó belátom, olyan szomorús a csávom, minden csajnál látom. Olyan kamerós a barátom, olyan sugár csávó belátom, olyan szomorús a csávom, minden csajnál látom. Hosszú fekete haj, sugár ez a csaj, túlságosan gizda, lóvéja megnyista. Hosszú fekete haj, sugár ez a csaj, túlságosan gizda, lóvéja megnyista. Szépen Csoresz, és akkor nekünk kértek tőled Hajmási Péter, Hajmási Pál. Parancsolj téged a színpad, még felkészül a technika, elmondom. És akkor te neked is van egy kikérte, mondd el, légy szíves. Losó Györgyné Melindának szeretném küldeni Kispestre a Hajmási Pétert. Hölgyeim és uraim, nagyon sok szeretettel. A Hajmási Pétert és Hajmási Párt borlovagok kérték Dömsödről, ők mindig betelefonálnak. Kudar Zsolt és Kassa István és Horák József borlovag Dunaföldváról. Hölgyeim és uraim, Hajmási Péter, Csikós Márta!
Köszönjük szépen, és akkor, hölgyeim és uraim, Padlott Karcsitól kérték egy nagyon szép számot, méghozzá én nem hallottam ezt tőled, Karcsi, Hazám, hazám, én mindenem. Hazám, hazám, én mindenem. Hát ez egy opera ária. Ez egy gyönyörű. Hát ezt akkor ezt meg kell fejelned most. Úgy parancsolj, téd a színpad. Köszönöm. És akkor, hölgyeim és uraim, Tasról, a Halászcsárdából Erzsike, a tulajdonos kéri ezt a nagyon szép dalt, és Tökörről kéri a Csereklei család, és Csákvárról Lenkének küldi Boáz nagyon sok szeretettel, és 14. kerületből Páva János kéri Hazám, hazám, én mindenem. Padlott Karcsi! Mint száműzött kivándoró a sűrű éjjel át, s vad förgetek bennem lelé vezérlő csillagát. Az ember szív is úgy bolyog, oly egyes egyedül, úgy tépikünk az orkán, mint az önvádit belül. Csak egy nagy érzés éltetett, sok gond és gyász alatt, hogy szent hazám és hős nevem szeplőtlen megmarad. Most mind a kettő orvosra vár, s még így töprenkedem. Hazám borítja szenvedél, s elbír becsületem. Gratulálok, Karcsikám, megfejelted itt a magas célt, úgyhogy jó, jó erőben vagy. Hölgyeim és uraim, most pedig Csoresztől kértek, van neked majd egy olyan esetleg, hogy hét egy gyors vonat? Most? Sufi kéri tőled ezt a nagyon szép számot. Hét. És Huginak természetesen, Gizikének ő is kérte, és természetesen Dunaharasztiból Olga, aki mindig néz minket, ezt a nagyon szép számot, hét egy gyors vonat. És akkor majd az a volt egy álmom, az majd később jön, Gizikém, úgyhogy elnézést kérek a nézőktől, majd egy kicsit tartalékoljunk vele. Most a hét egy gyors vonat következik Sufitől és Gizikétől. És én is kértem ezt a volt egy álmom, nekem az a kedvencem, de azt majd később. És akkor megy mindjárt. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csoresz! Az álmom ásom átom, én tudtam érezni,
szívem, a szemafor zöldre vár, várom, hogy visszajön az álom, a boldogság. Várom, hogy visszajön az álom, a boldogság. Hét egy gyors vonat, elvitted az álmomat. Hét egy gyors vonat, hozd vissza a páromat. Már rég messze jár, nem jön vissza többé már. Hét egy gyors vonat, elvitted az álmomat. Hét egy gyors vonat, hozd vissza a páromat. Hét egy gyors vonat, elvitted az álmomat. Hét egy gyors vonat, hozd vissza a páromat. Már rég messze jár, nem jön vissza többé már. Hét egy gyors vonat, elvitted az álmomat. Hét egy gyors vonat, hozd vissza a páromat. Bravo! Köszönjük szépen, Csoresz, nagyon szép volt. Én még ezt nem hallottam tőled. Nem. Hölgyeim és uraim, tőlem kértek, messze sodort engemet az élet. Egy nagyon szép dalt, amelyet a Melbourne-i repülőtéren a kezembe nyomtak egy gitárt, és ott megírtam ezt a dalt, és kérték tőlem Ausztráliából, Melbourne-ből Erika Rudolf, Irén Kunyik, Melbourne-ből, és természetesen a Vilma mama, akinek örök hálás vagyok, aki most már 85 éves, és még mindig főz. Hölgyeim és uraim! Messze sodort engemet az élet! Messze sodort engemet az élet, itt hagytam a drága szép hazát. Odakünt most gondtalanul élet, mégis gyötör engemet a vágy. Mindenkitől elbúcsúztam sorba, búcsút intettem örökre már. Nem tudtam, hogy vissza fogok jönni, visszahoz engemet a honvágy. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok. Régi utcák, régi szép emlékek, mindig rólatok álmodok. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok. Régi utcák, régi szép emlékek, mindig róla kakálkodozom. Elmúlott már sok év is azóta, bájó szívvel gondolod most rám. A levélben azt írták, hogy várnak a jó anyám és édesapám. Fájt a szívük, hogy el kellett mennem, megsirattak sok-sok éjszakán. De ha egyszer vissza fogok jönni, megöleljem apám és anyám. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok. Régi utcák, régi szép emlékek, mindig rólad akárkodozol. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok.
régi utcák, régi szép emléke, mindig róla kapál mododol. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok. Régi utcák, régi szép emléke, mindig róla kapál mododol. De jó lesz majd közöttetek újra, jó barátok, kedves rokonok. Régi utcák, régi szép emléke, mindig róla kapál mododol. Köszönöm szépen, és még annyit el szeretnék a kedves nézőknek mondani, hogy amikor ugye utaztam ezen a 28 órás repülő úton, és fönn voltam 10.000-11.000 méter magasságban, és a stewardess ugye kínáltott minket aperitívvel, mindenkit jó piákkal, sörrel, mind ott nem volt magyar szó, tehát ott meg kellett tanulni angolul kérni, és akkor ugye kérte a stewardess, hogy én mit kérek, és mellettem ült reverendába egy pap. És kimondta, hogy tetszik kérni aperitívet? És mondta a pap, hogy kérek, de azt mondja, elnézést, azt mondja a stewardess hölgyem, azt mondja, milyen magasságban vagyunk. Erre mondja a stewardess, azt mondja, 11.000 méter magasságban. Akkor mondja a pap, nem kérek, és miért? Mert közel van a főnök. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, most pedig Csoresz énekel nekünk. Volt egy álmom, nagyon sokan kérték. Ezt az volt egy, én is kértem, mert én ezt meg fogom tanulni. Lakner Sándor írta, szolnoki, ugye, úgy tudom, szolnokiak ők. Egy nagyon jó szerző, volt egy álmom, és természetesen ezt a nagyon-nagyon szép dalt nagyon sokan kérték. Elnézést kérek a nézőktől, de például, igen, a Szabó Kálmánné, ezt mondja, hogy Balaton Mária fürdőről kérte, volt egy álmom, és természetesen, hölgyeim és uraim, Olga kérte Dunaharasztiból, és Sziget Becséről Rózsika küldi férjének és családjának. Hölgyeim és uraim, a színpadon volt egy álmom, Csoresz! S felgyújt régen titkolt lángokon. Volt egy álmom, olyan szép volt Istenem, hogy a szemem most is könnyes még. Otthon jártam csillagfényes éjjelen, engem vártott minden úgy, mint rég. Anyám kezét simogattam csendesen, látod, újból felragyog az ég. Volt egy álmom, olyan szép volt Istenem, hogy a szemem most is könnyes még. Est harang szaván, réteg illatán, a szívembe lopja minden alkonya. Nem tudom mi, de most is ez kísér, s felgyújt régen titkolt lángokon. Istenem, hogy a szemem most is könnyes még. Otthon jártam csillagfényes éjjelen, engem vártott minden úgy, mint rég. Anyám kezét
simogattam csendesen. Látod, újból felragyog az ég. Volt egy álmom, olyan szép volt Istenem, hogy a szemem most is könnyes még. Hogy a szemem most is könnyes még. Bravo! Ez neked szólt, ez a vastag, úgyhogy nagyon szép, ez valami szépen énekelted. Hölgyeim és uraim, most pedig a Csikós Mártikája a színpad, parancsolj, és miközben felkészül a technika a Messze a nagy erdővel, Messze a nagy erdővel, addig elmondom, hogy kik kérték ezt a gyönyörű számot, operett számot Mártikától. Mártikától kérte a Messze a nagy erdőt Ceglédre, László Ditta, Jókai út 9-be kéri a szüleinek, és Puskás Olivér Anikónak, élettársának, és természetesen Bogyó Szilvia kéri ezt a nagyon szép dalt, és Szabadszállásról a Kuruc közből Marton Mária kéri fiai. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csikós Márta! Szeretünk mindig, volt elég, ült a
Köszönjük szépen, Mártika! Köszönöm, én is. Gyönyörű volt, és akkor most Kadlott Karcsitól kérték, égig érnek a fák. Kartikám, kinek küldöd ezt a szép dalt? Hát képzeld el, Sanyikám, hogy Bécsben, mondjuk többször is felléptem egy bizonyos magyar házban. Na. Veled nem találkoztam ott? Hát ott nem. Máshol biztos, igen. Aha. Úgy berúgtunk biztos, hogy azért nem emlékszem. Képzeld el, hogy úgy nevezték, zsíros kenyér volt hagymával, és úgy nevezték, hogy proletár szendvics. Jaj, de és mit ittak hozzá? Mi? Kocsisírmabort. Kocsisírmabort. Na, én életemben volt, nem ittam. Na, két üveggel megittam aztán. Ajjaj. Marcikám, parancsolj, tiéd a színpad, és én akkor... Én Bécsbe küldöm szeretettel Mártának, ha ott van. Ha éppen igen. Pesten van, akkor... Akkor meg azért. Tiéd a ez színpad. A kedvenc száma. Égig érnek a fák. És akkor Nagy Kátára... Agonács János kérte feleségének és két fiának, és természetesen dr. Angyal József állatorvos kérte, és lakossára az orchidea virágbolt. Nagyon sok szeretettel, hölgyem és uraim, a színpadon Kadlott Karcsi!
Kávészúr, ezt még nem hallottam tőle. Gyönyörűen énekeltett, Karcsikám. Nagyon szép volt. Szeretem a fesztiválos. Nagyon-nagyon szép, de gratulálok. Komolyan nagyon bravo. Szép volt. És akkor, hölgyeim és uraim, most természetesen Csoreszt kérték, méghozzá a... Jaj, de nagyon régen volt, de soká lesz. Mi volt régen, Csoresz? Azt tudom, hogy nem sokat aludtál az éjszaka, mert most jöttél az a reggel a műsorból, de hát mindig megtisztelsz minket, amikor itt műsor van. Úgyhogy most tulajdonképpen Szabó Kálmánék kérte tőled ezt a gyönyörű csárdást. Ugyanő a Füredi Anna bált kérte Karcsitól, de azt most majd egy másik alkalommal el fogod énekelni, mert ha eljössz, megtisztelsz minket. Köszönöm. És akkor természetesen ezt a szép dalt még Kecskemétről Borsódi József küldi Marikának nagyon sok szeretettel. És Dánybach Kis Sándor feleségének és kisfiának kéri nagyon sok szeretettel. Csoresz! Jaj, de nagyon régen volt, de soká lesz, mire néken göttörhajú babám lesz. Jaj, de nagyon régen volt, de soká lesz, mire néken göttörhajú babám lesz. Göttör a haja, karcsú a dereka, megölelném, de ő azt nem akarja. Göttör a haja, karcsú a dereka, megölelném, de ő azt nem akarja. Befonom az ostoromat nyolcágra, ráberek a kis pejlomam hátára. Lefonom az ostoromat nyolcágra, ráverek a kis pénomam hátára. Fújja a szél lefelé, lefelére, lefelé, kis angyalom nem igazán szeretté. Fújja a szél lefelé, lefelére, lefelé, kis angyalom nem igazán szeretté. Köszönjük szépen, Csoresz! És akkor megkérem a technikát, hogy Rózsaszínű virágos kertet szeretném elénekelni. Rózsaszínű virágos kert, az édesanyám lelke. Ezt kérte tőlem, elnézést kérek a kedves nézőktől, de még tegnap felhívott engem a Szabó házaspár és Gizike, hogy ezt a nagyon szép dalt az ő házassági évfordulójukra is az ő névnapjára sok szeretettel énekeljem el, és természetesen még kérte más is. Például harmadik kerületből, az Újvár utcából Csetőné Gizike kért, és Walder Erzsike ezt a nagyon szép dalt, és Cser Sándor kéri feleségének Marcsira, Marcsikának, Dömsödre. Hölgyeim és uraim, nagyon sok szeretettel Rózsaszínű virágos kert az édesanyámmal. Thank you.
rózsaszínű virágos kert az édesanyám lelke. A virágot, imádságot szép csokorba szedte, piros rózsa ablakában, szívében a sok gyönyörű nóta. Csak arra kér, hogy a sírján majd mindig legyen rózsa. Édesanyám, nem vihetek rózsát többé néked. Eladtad a kicsi házad, a virágos kertet. Nem maradt meg más egyedül a te sok szép gyönyörű dalodnál. Elmondom majd imádkozva anyám a sírodnál. Nem maradt meg más egyedül a te sok szép gyönyörű dalodnál. Elmondom majd imádkozva anyám a sírodnál. Szépen, nagyon kedvesek, elfelejtettem mondani, hogy ezt én ihletett meg ez a nóta, ezt én írtam anyukámnak itt a Mennyországba. És természetesen elfelejtettem mondani, hölgyeim és uraim, tudja, akarja valaki, a Évikének küldtem nagyon sok szeretettel a Mennyországba ezt a nagyon szép nótát. Hölgyeim és uraim, akkor megyünk tovább. Köszönöm szépen. És akkor, hölgyeim és uraim, most pedig Déli Bábos Fortobágyon. Igen. Mártika énekel nekünk, parancsolj, téd a színpad, és akkor elmondanám, hogy kik kérték ezt a gyönyörű dalt, hangulatos dalt, illetve operettet, bocsánat. Kósdról szól a köszöntő Jakab Mártának, kéri Krisztián és Tomi fia. Áporkáról kérik, a helyi nyugdíjas klub Mészáros Károly polgármester úr kéri a nyugdíjasoknak. És természetesen Balaton Lelléről a Judit Panzió vezetője az egész csapatnak kéri nagyon sok szeretettel. És Dunakesziről Bíró Gyula mesterfogrász kéri lányának és fiának. Déli Bábos Fortobágyon, Csikós Márta! Oh,
Köszönjük szépen, Mártika. Nagyon jó, meghoztad az igazi hangulatot. És akkor most Karcsikám, halkzene szól az éjszakában. Mi a véleményed erről, barátom? Egy rövid sztori, igen? Ha belefér. Egyszerre jelent meg a lemezünk ugyanazzal a címmel, tudtunk nélkül, Bangó Margitta, igen, akit nagyon sokra tartok, nagyon szeretek. Beszéltem, igen, szeret téged. Igen, sokszor találkoztam vele műsorokban, és van egy műsor is, azt hiszem ez a címe. Így ennek igaz, a dalnak. Igen. Nem azért találtam ki, mert ugye imádom. Bangó Margit után fogadják el tőlem szeretettel. Nagyon szeretett tiéd a színpad, hölgyeim és uraim, halkzene szól az éjszakában, és akkor még felkészül a technika, halkzene szól az éjszakában, Halász Telekről hegedűs György kéri feleségének, Zsuzsának, és természetesen édesanyjának, Erzsikének ezt a gyönyörű dalt. És ugyancsak Halász Telekről a Galambos János küldi feleségének, Etának, nagyon sok szeretettel. Halk zene szól az éjszakában. Kadlott Karcsi! Az éjszakában érezned kell, hogy rád találtam. Így lett még a boldogság. Ne gondolj arra, ami fáj. Ne nézd többé megtéved szívi szerethet. Nézd könnyes szemembe, olvasd ki, hogy mi híven szeretlek. A szívem háborgó tenger, szememből könnyek peregnek, mert én téged szeretlek. Hagyd a múltat, én sem kérdezem, örülj, hogy itt vagy velem, ne kérdezz, miért könnyezem, igazi nagy szerelem, mely bennem él. Szorítsd meg most a kezem, boldogság maradj velem, az ajkadót keresem, mely lázban ég. Ne nézd többé a múltat, megtéved szívi szerethet. Nézd könnyes szemembe, olvasd ki, hogy mi híven szeretlek. A szívem háborgó tenger, szememből könnyek peregnek, mert én téged szeretlek. Hagyd a múltat, én sem szerelem, mely bennem él. Szorítsd meg most a kezem, boldogság maradj velem,
az ajkad úgy keresem, mely lázban ég. Ne nézd többé a múltat, megtéved szív is szerethet. Nézd könnyes szemembe, olvasd ki, hogy mi híven szeretlek. A szívem háborgó tenger, szememből könnyek peregnek. Én csak téged szeretlek, hagyd a múltat, én sem kérdezem. Hagyd a múltat, én sem kérdezem. Hölgyeim és uraim, az örök bohém Kadlott Karcsi. Így van, Karcsikám? Igen. Így legyen. Így legyen. Azt tudod, hogy szeretlek? Szeretlek. Ezt még nem tudtam. Na, most elmondom itt a kedves nézők előtt. Úgyhogy küldeném Csoresztől neked a szeretlek. Oh. Úgyhogy látod, szeretünk téged. De még többen szeretnének ezt a számot, nem csak én, hanem ezt a gyönyörű szeretlek, szeretlek cigánydalt. A csákvári Pablo étterem vezetője is, Lauber László is kéri tőled nagyon sok szeretettel. Szeretlek! Csoresz! Mojkama, mikama, palalapeme, mirabem, mirá. Mojka mamika ma palolo tebe mira. Darala darala vina taki čuruva čuruva. Darala darala kisa sta berbundruma. Alla chissà se cultro, sa scorbina e romano, accadema te che nata e la pena e ci già na. Voi cama me cama, pala la te me mera me mera. Voi cama me cama, pala la te me mera. Narele narela, vina tacchi ciorova ciorova. Narele, narele, chissà sta per Burma. Szeretlek, szeretlek, kelle mondja csencsinek, senkinek. Mert aki beszélek, nem lehetek a tiéd. Szeretlek, szeretlek, kelle mondja csencsinek, senkinek. Mert aki beszélek, nem lehetek a tiéd. Na blake som na kaj, pedig pela leruma. I na blake som hidro, karte mi som romano. Szeretek, szeretek, kelle mondja csencsinek, csencsinek. Mert aki beszéled, nem lehetek a tiéd. Szeretek, szeretek, kelle mondja csencsinek, csencsinek. Mert aki beszéled, nem lehetek a tiéd. Köszönjük szépen, Csoresz! Hölgyeim és uraim, meg szeretném önöktől, és itt a stúdióban ülő látják, itt nagyon emelkedett a hangulat, hogy önöknek milyen a kedvük. A Karcsi barátom most azt énekli el önöknek és nekünk, hogy mindig jó a kedvem. Mindig! Jó, Karcsi, parancsolj, tiéd a színpad! És akkor még felkészülsz. Pécsről kérték ezt a nagyon szép dalt. A Király utca 59-ből Szondi Katalin
kéri fia Szabó, vagy Lakatos Árpád küldi neki nagyon sok szeretettel. És Pándról is kérték, Pándról Kölüs Zoltán feleségének kérét két kislányának nagyon sok szeretettel. És hölgyeim és uraim, a színpadon az örök bohém Kadlott Karcsi, akinek mindig jó a kedve. Mindig jó a kedved. Neked mindig jó a kedved? Csak tudnám miért, de most is jó a kedved. Fene tudja, talán én is öregszem. Gyere, szoríts jobban, babám, a mamám nem látja tár. Ma megtesszük, minül az éjjel álmodtál. Csak tudnám miért, de most is jó a kedvem. Pedig megy szól a jókat ittam, és jót ettem. Gyere, szoríts jobban, babám, de érezzenek ár. Ha egyszer élünk, éljünk igazán. Nyár, egy lány, egy nagy pohárból, Istenemre ez jó, ez kell, csak azt ne mondd, hogy tévedtem, haver, csak azt ne mondd, hogy tévedtem. Csak tudnám miért, de most is jó a kedvem, persze tudnám máshogy is élni az életem. De ha egyszer ilyennek születne, csak vigadozhatnék. Én beletörődöm, ha az élet szép, hát szép. Fogom magam, iszom még egy kortyot. Mondok egy viccet és járok egy táncot még. Gyere, szoríts jobban, babám, de érezzenek át. Ha egyszer élünk, éljünk igazán. Egy jár, egy lár, egy nagy pohárból, Istenemre ez jó, ez kell, csak azt nem mondd, hogy tévedtem, haver, csak azt nem mondd, hogy tévedtem. Karcsikám, ismered azt a viccet, amikor az étteremben bemegy a jó ember, az jutott eszembe, hogy itt dilisztél ezzel az itallal, hölgyem is, hogy nem hívott, csak imitálta Karcsi barátom. Szóval hát bemegy az étterembe az úriember, és azt mondja, hogy kérek 5 liter bort. Mondja neki a felszolgáló, üvegbe, nem, hitelbe. Hatolbe. Hatolbe, igen. És akkor, hölgyeim és uraim, sajnos műsorunk véges, nem sokára befejezzük, de még nem felejtettem el, kérték tőlem többen, a Viva Espanyát elénekelem, és akkor még utána, még talán, hát nem tudom, majd a rendezőr megmondja, hogy még a Csoresz is énekelhet egyet. Jó, rendben van, és akkor te fogod zárni a Húzzad Csak Kivirágos Villamos. És akkor, hölgyeim és uraim,
ezt a nagyon szép dalt, ezt a Viva Espanyát Árva Józsefnek küldeném, itt írták a papíron, többen is kérték, Árva József 60 éves születésnapi alkalmából. Isten éltessen Józsikám az egész család nevében, küldi mindenkineked, aki szeret, én is szeret, tisztellek téged, unokatestvérem. Én is szeretnék még 60 lenni még egyszer. Igen, én is. Lassan én is vagyok. És akkor természetesen ezt a Viva Espanyát a Szabó házaspár és Olga is kérte, Cserkútról a Szabó házaspárnak küldeném, és Olgának nagyon sok szeretettel, és mindenki, aki szereti. Köszönöm szépen! Régi messze földre visznek, a zene szárnyán könnyen repülünk. Spanyol tengerpartot ábrázoló víznek, csillog a márvány, csillog a szemét. Ma álmok bocsájt ránk az esti kép, szíven tudod indulásra kép. Ma nem kell hangos lóta szó, csak kék ég és tenger. A kettő együtt csábító, csak kék ég és tenger. Úgy száll egy hófehér hajó, csak két szép ember. Ma minden táncra csábító, ma élni. De randevúnál nincs is ennél szebb hely, csillog a napfény, sókra vár a szár. Kint a pálmafák közt egyre jobban tetszett, sodor a hullám a hajon oldalán. Ma elfelejtünk minden régi dal, és megnézünk egy vita fiatal. Ha nem kell hangos tóta szó, csak két ég és tenger. A kettő együtt csárító, csak kék ég és tenger. Úgy száll egy hófehér hajó, csak két szép ember. Ma minden tárca csárító, ma érzik én is jól. Itt a rondagónál rendén szebb hely, csillog a napfény, csókra vár a szám. Mint a pálmafák, az egyre jobban tetszett, sodor a hullám a hajon oldalán. Ma elfelejtő minden égi dal, és megnézünk egy kicsa viadal. Ma nem kell hangos óta szó, csak kék ég és tenger. A kettő együtt csábító, csak kék ég és tenger. Úgy száll egy hófehér hajó, csak két szép ember. Ma minden táncra csábító, ma élni, élni jó. Élni, élni jó. Uraim, hát lassan-lassan minden jó, ha nő a vége, tudják önöknek, úgyhogy éjszakázó ember vagyok, ezt a Jolly számot Csoresz énekli. Kinek énekeled esetleg? Karcsinak. Jó. Azon kívül Fótra Marikának, a Fóti nyugdíjasklub vezetőjének, nagyon sok szeretettel, és Ráckevéről kérte ezt a nagyon szép dalt. Schwarz Gáspár a családjának. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csoresz! Hoppá!
sokan vagytok. Nappal alszom, az éjszakát végig mulatom, a sok lövét elszórom. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hagyok meg, ehhez kell, hogy hozzászokjon. Nappal alszom, az éjszakát végig mulatom, a sok lövét elszórom. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hagyok meg, ehhez kell, hogy hozzászokjon. Jó Istenem, éjszakázó ember vagyok. Jó Istenem, minden lóvét elmulatom. Ha elfogy a pénzem, egyet fordulok, hitelben én nem iszom. Pénzesül lesz újra, és reggelig iszom, az életemet kihasználom. Ha elfogy a pénzem, egyet fordulok, hitelben én nem iszom. Pénzesül lesz újra, és reggelig iszom, az életemet kihasználom. Sokan vagytok. Nem fogy el a pénzemet, mindig fordítok, milliók a számlámon. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hát testvérekkel mulatkozom. Nem fogy el a pénzemet, mindig fordítok, milliók a számlámon. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hát testvérekkel mulatkozom. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hát testvérekkel mulatkozom. Nem fogy el a pénzemnek, mindig fordítok, milliók a számlámon. Nem hallom meg, hogyha ilyen hív az asszonyom, hát testvérekkel mulatkozom. Nagyon szépen megköszönjük, Csoresz. Hölgyeim és uraim, de műsorunk sajnos ezzel még egy szám belefér, a zárószám. Búcsúzunk önöktől, és köszönjük kitüntető figyelmüket. Találkozunk mához két hétre, azaz május 24-én várjuk önöket, a közönséget is, hogyha esetleg megtisztelnek minket, hogy eljönnek. És hölgyeim és uraim, búcsúznak a mai vendégművészeink, Csikós Márta művésznő. Búcsúzik önöktől, hölgyeim és uraim, az örök bohím, Kadott Karcsi! És hölgyeim és uraim, aki mindig itt van velünk, a nagyszerű nagyművész, barátom, Csoresz! Csorba István! Én is búcsúzom önöktől, Pásztorka Sándor vagyok, találkozunk, köszönöm! Mához két hét múlva, Mártikám, akkor tiéd a terep, húzza csak kivirágos viradatig. Kivilágos viradatig. És akkor a technika még elég készül, elmondom a pár kérőt, és akkor húzza csak ki virágos viradatig. Világos, igen. Igen. Kazé Marikának kéri lánya a 15. kerületben, és Páncél József Csákvárról a Táncsics Mihály út 17-ben is, Vajda Barnabás Komáromból kérte ezt a gyönyörű operettdalt, Ágikának nagyon sok szeretettel küldi feleségének a Korona utca 12-be. Hölgyeim és uraim, a színpadon Csikós Márta, húzzak csak virágot! Stell, ott sie
Köszönjük szépen, Isten áldjon Önöket, a viszontlátásra!